Oké? Ja. Jó. A fa, a térdem is. Két probléma kilőve. Jó, az is megvan. Baszod meg. Mi volna még hát már? Videókártya. Szerintem ezt is megkötjük az új kábelekkel. De ez inkább a CD olvasóvé. Áthúzzuk mindenem. Így. És nem, most mi a halál? Így. Szépen halálja. Úgy. Vagy alatta is van még egy? 2, 4, 5 van benne összesen. 5, ezt is elrakosgatjuk valamelybe. Erre a francba hátra. Most még rend van benne. Majd jönnek ezek aztán. Aztán már nem ez benne, nem? Aztán puff. Megjött a rendetlenség. Hát ezt is itt ül. Ezzel összerakadták volna. Ja, meg a szatakába. Ez itt kicsit passzentos, de hát mit tehet róla az ember, hogy ilyen kis pici, ilyen rövid kis SATA kábeleket adnak hozzá. Lehet, hogy kellene az ahhoz szedjükta. Mit gondolsz? Azt is hol raktam, bazd meg. Talán az alapot dobozálva, nem? Az ott mi? Ventila. Ó, basszám, kurva. Azt inkább. Gratulálok. Jó, mindegy. Nem lesz ennek baja. Nem, csak nagyon feszült, de nem tetszik annyira. Jó, nem vészes. Ez pedig a régi szabvány. Ennyi rohadt csak kábel lesz, ne? Jó van. Ide jön majd a nagy ventilátornak a tudója. Ez pedig itt a videókártyáé. Ami most mehet is bele, sajnos. Postalicska. A kurva anyádat, hát bazd meg. El nem hiszem, hogy nem bír fönnmaradni, baszki. Hogyne. Teljesen jó. Na, hol lett ez a csavar? Jó vagyok. Itt ez a nagy
processzorral próbálkozom. Próbáljuk ott tartani a helyén. Nézem, hogy van hozzá egy családán, mondjuk annyira nem is érdemes lefixálni, hogyha úgyis rossz. Következő sütésnél hamar ki lehessen szedni a helyéről. Úgy. Hát elméletileg végeztünk a nehezével. Még dugd be a... Mit dugjak be? Ja, igen, tényleg. Még ezt a szart fődugom. És ha minden igaz, ennek pöcc rögtön indulnia kellene. Hát, szurkoljatok. Még egy kisebb vágás, és jövünk vissza a videó többi részével. Köszönjük a figyelmet, pillanat! Na, a gép működik. Szépen megy, már megy föl rá a operációs rendszer. Reméljük, hogy hát elég sötét, elfelejtettem bekapcsolni ezt a kurva ledet. Ja, ledet. Na mindegy. Hát reméljük, hogy minden frankó lesz, nem lesz nagyobb probléma a videókártyával, sem most, hogy már sokkal több terhet vesz le a processzor meg a memóriák a válláról, mint amúgy. Majd kiderül, köszönöm a figyelmet, hogy végig velem voltatok, viszlát!